Mi az az 5 dolog, amit a legjobban és a legkevésbé szeretek Magyarországon, a politikát elkerülve? Nehéz lesz 5 negatív dolgot mondani politika nélkül, mert főleg az az oka annak, ha valaki nem szeret valamit Magyarországon, de megpróbálom. I created this podcast to help you learn natural Hungarian. For real progress, join us on Patreon and get access to transcriptions, members-only posts, my blog, easy reads with audio and English translation, challenges, monthly meetings, and a study guide ebook where I tell you how to use all this to see visible results. As a member, you can pitch your own episode ideas and I might choose yours next. Learn Hungarian with a new approach at patreon.com/Hungarian with Cici. Sziasztok! Én Cici vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Cici podcast magyarul tanulóknak. A mai epizód témáját köszönöm szépen Gregnek, egy kedves vizslatagnak Patreonon. Kezdjük is az 5 dologgal, amit a legjobban szeretek az országomban. Az első helyen van az ország sokszínűsége. Nagyon szeretem a nyüzsgő Budapestet, a sok híddal, kulturális programmal, gyönyörű a Hortobágyi puszta, ahol a legnagyobb csend van a világon, és a legcukibb szürke szarvasmarhák. Imádom a Balaton környékét, a legszebb naplementékkel a tónál, és a legjobb borkóstolókkal. Nagyon sok szép kirándulóhely is van, sok aranyos kis falu, kisvasút, erdők, tavak, folyók, termálfürdők, barlangok, várak, kastélyok, fesztiválok, van minden. Annyira sok mindent lehet csinálni, és sok szép helyet lehet felfedezni. Ide kapcsolódik talán kicsit a következő dolog is, amit szeretek, ami az, hogy van 4 évszak. Tudom, hogy sok ember azt mondja, hogy már nincs 4 évszak Magyarországon sem. Nyilván ez sokat változott, más, mint kiskoromban volt, de ez teljesen attól függ, hogy mihez hasonlítjuk. Most El Pasoban lakom, Texasban, ott 10 hónap nyár van, 1 hét ősz és 2 hónap tél. Én mondhatom, hogy nálunk nincs 4 évszak, ehhez képest Magyarországon van. Nagyon szép a tavasz. Ebben az évben tavasszal mentem haza látogatóba, és annyira szép idő volt szinte végig. Amikor hidegebb, esősebb napok voltak, akkor sem volt túl hideg, szerintem kellemes volt. Mindig virágillat volt a levegőben, gyönyörű szép zöld volt minden, virágoztak a fák. Az előző 3 évben pedig ősszel mentem, és akkor is nagyon szép volt, színes falevelek mindenhol, esőillat, úgyhogy ezt nagyon szeretem. A harmadik pozitívum az a budapesti tömegközlekedés. Budapesten nagyon jól működik a tömegközlekedés. Aki panaszkodik rá, az szerintem még nem volt más országban, vagy nem tudom. Tényleg jó a budapesti közlekedés. Jön minden gyorsan, van villamos, busz, metró. A 4-es, 6-os villamos jár egész este, 0-24, és vannak éjszakai buszok is. Van roller, biciklis, autómegosztó szolgáltatás is. Nagyon egyszerű alkalmazáson keresztül bármelyiket lehet használni azonnal. Nagyon királyul működik a Budapest Go alkalmazás is, amin keresztül lehet venni jegyet, vagy bérletet, tök jó rendszer van, és a mai árakhoz képest nem is annyira drága szerintem. Minden járművön van QR kód, és ha beolvasod a telefonoddal, akkor mindig valami más animációt mutat, hogy ne lehessen csalni. Emlékszem, amikor régen tollal írtam rá a személyi számomat a bérletemre, szóval soha nem volt problémám a budapesti tömegközlekedéssel, és én nagyon szeretem, főleg a karácsonyi fényvillamost és a piros trollibuszokat, és a legszebb a 2-es villamos útvonala a Duna mentén. A 4. dolog, amit szeretek Magyarországon, az az, hogy tök sok hangulatos kiülős és beülős hely van. 4 éve költöztem el, azóta nagyon sok új hely lett, és sok kedvenc helyem bezárt. De a hangulat nem változott Budapesten, talán csak még jobb lett, mert a rakparton is lett sok új hely. Mindenhol lehet találni jó cukrászdát, pékséget, kávézót, romkocsmát, éttermet, kifőzdét. Amikor 2 éve hazajöttem látogatóba, akkor elmentünk a családommal Egerbe, Szépasszonyvölgyébe, ahol kb. 200 boros pince van, nagyon hangulatos kis helyekkel borkóstolásra, hazafelé pedig sütiztünk egy cukrászdában, úgyhogy ezt imádom, hogy süti, kávé és bor mindig van, akkor is, ha épp nem vágyom egyikre sem, csak jó érzés tudni, hogy ez a 3 dolog biztos, hogy mindig mindenhol van Magyarországon.
Az 5. dolog a listámon pedig a magyar összefogás. Az utóbbi években sokszor volt rá példa, hogy nagyon össze tudnak fogni az emberek, ha szükség van rá. Rengeteg gyönyörű és megható történet van. Nagyon szép, hogy mennyire szeretnek segíteni a magyarok. Csak hogy mondjak pár példát, amikor 2020-ban az Index sok újságírója felmondott, nagyon sok ember támogatta őket. Rengetegen adtak pénzt azért, hogy új oldalt indítsanak, így lett a telex.hu, ez a hírportál, hogy lehessen független sajtó. Többször volt rá példa, hogy súlyosan beteg kisgyerekeknek több 100 millió forintra volt szükségük, hogy külföldi gyógyszert vagy kezelést kapjanak, és 10 000 adakoztak, és sok kicsi adományból összegyűlt a pénz. Rengetegen segítettek az Ukrajnából érkező menekülteken, sok civil szervezet és önkéntesek is. Nagyon sok gyűjtés van mindig országszerte szegényeknek, gyerekeknek, ételgyűjtő akciók, ételmentés, karácsonyi cipős doboz akció, amikor szegény gyerekeknek lehet küldeni ajándékokat. Lehet, hogy nem a mosoly jut eszedbe először a magyarokról, lehet, hogy a szájukkal nem mindig mosolyognak, de a tetteikkel igen. Egyébként szerintem ez a sztereotípia is rengeteget változott, és sokkal kedvesebbek és mosolygósabbak lettek az emberek. Én így vettem észre. Na, és akkor jöjjön 5 dolog, amit nem annyira szeretek az országomban. Az első az az, hogy nagyon elfogadott dohányozni és alkoholt fogyasztani. Sokan nem is tudják, hogy a definíció szerint alkoholisták, meg nem tartják magukat annak, mert a társadalom szerint teljesen rendben van minden nap inni. Már középiskolában elkezd cigizni egy csomó ember, de nem dohányzó egyetemistát nem láttam sokat annó az egyetemen. Mindig van dohányzásra kijelölt hely mindenhol. Ez 2 nem túl egészséges szokás, és elég veszélyes, hogy ennyire a mindennapi élet részei. A második az egészségügy helyzete. Sajnos a kórházak és a rendelők általában nincsenek jó állapotban, nincs elég hely, nincs elég orvos, mindenből hiány van, sok helyen WC papír és szappan sincs, a betegnek mindent magának kell megoldania. Sok orvos és ápoló nagyon ki van égve, és borzasztóan viselkednek a betegekkel. Szerencsére vannak nagyon jó szakemberek is, természetesen, és van lehetőség magánellátásra, de nyilván az nagyon drága, és nem elérhető mindenkinek. Nekem a rendszer sem tetszik, hogy lakcím, kerület szerint tartozol egy kórházba, és máshol nem fogadnak a TB-vel, társadalombiztosítással. Magánba persze odamész, ahova akarsz, ha ki tudod fizetni, de az állami ellátás szerint egy hely van, ahova mehetsz. Borzalmas, hogy azon múlik, hogy milyen ellátást kapsz, hogy melyik kerületben laksz, miközben tudod, hogy lehet, hogy lenne jobb hely is. A 3. dolog a listámon az a közoktatás helyzete. Ez tanárként nagyon érzékeny téma számomra, és emiatt sokszor szomorú vagyok. Rengeteg tárgyi tudást kell bemagolni, felhalmozni, csak a vizsgákra, dolgozatokra készülnek a gyerekek, alig tanulnak valami hasznosat, nincs semmilyen készségfejlesztés, ugyanazokat a 100 éves pedagógiai módszereket alkalmazzák még mindig, a tanár próbálja leadni az anyagot, a diák megtanulja, kap jegyet, és középiskola végén érettségi, az a legfontosabb, semmi más. Nagyon keveset keresnek a tanárok, nincsenek megbecsülve, ők is alulértékelik saját magukat, alig van terük bármi kreativitásra, követni kell egy szigorú tantervet, és nagyon sok hülye adminisztratív feladatuk van. Már szinte senki nem készül tanári pályára, ezért bárkit felvesznek, csak legyen valaki. Úgyhogy ez szomorú, de ezt itt be is fejezem, mert erről nagyon sokáig tudnék beszélni. A 4. dolog a listámon az a bürokrácia. Ez valószínűleg szar mindenhol a világon, de Magyarországon sem szerettem soha. Bár esküszöm, talán jobb egy fokkal, mint Amerikában. Itt legalább sok mindent meg lehet oldani online. Amerikában imádnak 200 papírt adni mindenről, meg csekkeket küldeni postán. Na de ehhez a témához van egy aktuális sztorim. 2 éve próbálom megszüntetni az OTP bankos számlámat, és soha nem jó valami. Először is csak személyesen lehet, nincs semmilyen papír, meghatalmazás, csak személyesen a bankban lehet elintézni. Valami miatt soha nem tudtam megszüntetni, aztán tavaly azt hittem, hogy sikerülni fog, akkor nálam volt a magyar személyim és az amerikai személyim is. Azt mondták, hogy igazolni kell, hogy új címem van. De kiderült, hogy csak európai személyit fogadnak el, és kell a lakcímkártya. Magyarok imádják a lakcímkártyát, mindenhez kell. Az nem volt nálam, mert arra csak az van írva, hogy külföldi cím. Nem a külföldi címem, hanem ez így,
hogy külföldi cím, ez van ráírva. Az amerikai személyimen pedig rajta van a címem, úgyhogy nem gondoltam, hogy bármit ér a lakcímkártyám így, de mindegy, majd egyszer talán sikerül. Az utolsó dolog a listámon pedig az, hogy mindig meleg van a buszon, metrón, villamoson, bevásárlóközpontokban, boltokban, éttermekben. Nyáron sehol nem megy annyira erősen a légkondi, amennyire nekem jól esne, télen pedig annyira fűtenek mindenhol, hogy le kell venni a kabátot, és leizzadsz. Úgyhogy szerintem ezek. Szerintem én ennyit szerettem volna mondani a mai epizódban. Tök jó, hogy itt maradtál végig és meghallgattad. Nagyon fontos sokat hallgatni valamit magyarul a saját szinteden, és jó gyakorlás. De csak az, hogy megnézed heti egy videómat, nem biztos, hogy közelebb fog vinni a célodhoz. Úgyhogy ha szeretnél rendszeresen és tudatosan tanulni, akkor várlak szeretettel Patreonon. Ott minden úgy van felépítve, hogy könnyebben, hatékonyabban és gyorsabban fejlődj, miközben jól szórakozol. Úgyhogy várlak szeretettel. Köszi, hogy itt voltatok, további szép napot, nem sokára találkozunk a következő részben. Sziasztok!